Hölgyeim és uraim! Önök pillanatokon belül Magyarország legnézettebb show műsorát látják. Jó szórakozást kívánunk! És most az RTL Klubon Budapestről, ez az Esti Showder szezonzáró ünnepi kiadása Fábri Sándorral, Közbert Péterrel és a Showder Bandel. Ma este csak Fábrinál a Csillag Születik sztárban és a Nagy Csillag Születik paródia show Markos Györgyel. A zenei színpadon, a Cotton Club Singers. Hölgyeim és uraim, a stúdióban pontosan 188. alkalommal, ebben az esztendőben utoljára, a Showder karácsonyi stúdiójában még mindig az ország első számú showmestere, Fábri Sándor. Köszönöm szépen ezt a lelkes fogadtatást, igyekszem a bizalomnak megfelelni, és ebben az esztendőben utolsó alkalommal megkezdeni az aktuális zavarkeltést. A most következő bombonnal kapcsolatban nyugodtan opponálhatnak, lehet, hogy csak én nem ismertem, de rám, hát hogy úgy mondjam, jó hatást gyakorolt. A helyzet a következő, mama ébrezgeti a fiát, azt a kisfiam, menni kell az iskolába, azt a nem megyek, kisfiam, de menni kell az iskolába, azt a nem megyek, azt mondja, mondjál legalább két dolgot, amiért nem akarsz menni, hát nem akarok menni, mert utálnak a diákok és utálnak a tanárok, de most te mondj két okot, mama, hogy én miért menjek be. Azért, kisfiam, mert 52 éves vagy, és te vagy az igazgató. A sutka az optimista és a pessimista gyerekről szól. A pessimista gyerek kap egy villanyvasutat, az optimista gyerek egy kosár lócitromot. Az ünnepek után kérdezik a pessimista gyereket, hogy kisfiam, te mit kaptál? Azt mondta, én egy villanyvasutat kaptam, de mindig kiugrik a szerkocsi, meg a szemafor, meg nem tapad az alagútra a műfő, meg a lejtőnél köhög. Jó Isten, kérdezik az optimista gyereket, és te mit kaptál, kisfiam? Én egy gyönyörű pónilovat kaptam, de mire fölébredtem, elrepült. Hát kérem szépen, lehet, hogy erre a technikára most karácsonykor is szükségünk lesz, ugye? A helyzet fokozódik. Most először egy napnyugati példával rukkolnék elő. Salzburgban most a karácsonyi vásár keretében férj megőrzőt. Isteni ötlet! Isteni ötlet! Internet online, na.hu. És lehet egy kis forralbort hörpölgetni, és asszonypajtást meg dinamikusan önmegvalósít, ugye csak esetleg a bankkártyát kell a hóna alá betolni. Na kérem szépen, hát lassan egy ilyen virtuális országgá válunk, havonta jönnek a különböző adatok, hogy mennyi kölcsönt sikerült felrántanunk, és erre a különböző bankok és a különböző kölcsönnyújtók rá is utaznak, most már odaviszik a boltba, nem is kell kezes, nem is kell személyi, nem érdekes, hogy ki vagy, mi vagy, tolják rád, ugyebár azt nem mondják, hogy a következő évben már karácsonyfát sem kell venned, mert a lakásodat közben elárverezik, és a hajléktalan szállón viszont nem lehet gyertyát gyújtani. Hát bocsánat ezért a... Nem, hát szóval körülbelül ez a helyzet. Ugye gyakran szoktam mondani, hogy egy ország színvonalát a bűnözésének a színvonala is ugyebár minősíti. Hát azért, ami a győri Tekkóba történt, azért az nekem tetszett. Nem lacafacáztak. Elvitték a teljes bankautomatát in completo. Ez maga 4 millió forintba került, videokamera no, pedig most már mindenütt van videokamera, hát már füttyenteni nem mersz, mert állandóan Big Brother vacsol már mindenhonnan, csak ezek a kurva kamerák akkor nem adnak képet, mikor néha kellene. Zsanett ügyben is hát beállt egy sajátos fordulat, ugye? Magyarország bennem van, mondta Zsanett. Visszatérve az automatára, ez mindössze 4 darab dűbellel volt lefogatva.
Azt hiszem kirántották egy teherautóval, valaki látta szembe, hallotta, hogy csörömpöl az üveg, de várjunk, de ez a tiszta kádárizmus. Na most komolyan mondom, ez, de én is ilyen vagyok, a szocialista ember, hát jaj, borzasztó. Az, hogy a kinéztem, de csak egy teherautót láttam. Várjatok, de tetszenek tudni ennek, mi van a hátterébe? Hogy hogy a teherautó az még mindig állami dolog, az a kizsákmányolás eszköze, neked nem lehet teherautód. Ergo ott egy teherautóval, ott rendjén mennek a dolgok, mert egy hivatalos éjszakai automata csere folyik. Gondolom én, nem? Őrület! És hol találták meg? Oroszlány mellett, az mai Kitóba egész konkrétan, egy horgász így nézte, hogy asszisztent automát, út kukken, már megint mibe bonyolódtam. A parlamentnél meg tudják, mi van? Mesefalu. Mert az évközben ott sosincs. Az most van a mesefalu. A mesefalu. Az ott van. Van adventi naptár, hát én egy ablakot nem merek kinyitni, nem? De most kölyöként ott lenni van, így én oda nem mernék adventolni menni. Na most várják, megint ez a múlt, a mélységes mély a múlt, a kutya. Karácsonyig 24-ig ott fog tartózkodni a Mikulás. Hát mondom, minek? Hát 6-án fújt a börgyár, lehet visszamenni Finnországba. Hát mit csinál? Megint ez a télapó szindróma, ez a szovjet modell. Ugye ott Gyedmaróz, ugye télapó volt, azt hozta a karácsonyfát is. Néme gyerekeknek megjött a gestapó. Semmi régi szakállas, teljesen idétlen, hülye vicc. Na mindegy. De tetszik nekem azért ez a parlamenti adventi naptár, ugye Adventus, az úr eljövetelét várjuk, de hát most már a lakosság 74%-a az úr elmenetelét várja. Tehát egy ilyen fordított... Hát az egy szép meglepetés lenne, nem? Tehát az a 24-ig kinyitom és szevasz. Az nem hangzik rosszul, nem hangzik rosszul. A most következő tippet, ha szabad így fogalmaznom, egy kedves nézőnk adta, felhívván arra a figyelmünket, hogy nem csak a showbiznisznek vannak hősei, hanem a mindennapoknak is vannak hősei és csodálatos emberei, nem tudott kimenni a rohamkocsi egy fuldokló 2 éves kislányhoz. És erre 2 szolgálaton kívüli mentős szolgálatba helyezte magát, saját motorkerékpályán a helyszínre sietett, de hogy mi és hogyan történt pontosan, mondja el ez a 2 kiváló mentős, Péter Ferenc és Siklósi Gábor. És ti, ha jól tudom, nem is budapestiek vagytok, vagy legalább részben nem. Hát részben nem. Igen? Szegeden születtem. Jó, most a teljes életrajz, tehát egy portré interjú, nincs lehetőség, de a lényeg az, hogy a szolgálati helyed nem Budapest. De, Buda. De. Buda. Neked? Nekem is. Szintén. Én hamarabb beérkeztem a mentőállomásra, hogy miért azt most... A kis tréber. Nem jött el a csaj? Na, hát ez... Na, hát ez... Az ember csak akkor megy be, még ha bármilyen megszállott mentő is, csak akkor megy be előbb, hogyha a randi nem sikerült, vagy ott maradt valami lekönyveletlen idő. No, mi történt ekkor? Hát ketten voltunk egyedül az állomáson, az irányítás kitelefonált, hogy van-e bent valaki, mert nem tud autót küldeni. Minden szolgálatban levő autó betegnél volt, vagy sérültet látott el, és egy elég közeli címen egy kislány van, aki nem lélegzik. Motorra pattantunk, ahogy... Kinek a motorjára? Gábori. Igaz, hogy a részlet nincs kifizetve? Igaz. De azért valamit tudok! Jó, tehát ebből a motorból szolgálati motort faragtatok. Ha más esetben megkérdezték volna, hogy hol van ez az utca, akkor fogalmam se lett volna. Hát most így elsőre azért beugrott. Beugrott. Most tudta, csak azt nem tudta, hogy melyik merről egyirányú, hogy az összes utcában szemből sikerült motorra bukósisak nélkül. Elsőben bemenni. Erről nem szeretnénk beszélni. Ezt most mindössze egy 2,2 millió ember hallja, de mi minden körülmények között az operában tartózkodtunk. Ugorjunk egy nagyot, humorisztikusan, de véresen komolyan. Megérkeztetek, halálra vált szülők, kislány. Igen, hát megkezdtük az ellátást azonnal. Jó, itt fekszem, nem lélegzem. Igen. Az ember 10 másodpercig vizsgálja a légzést és a keringést, utána ugye
elkezdjük az újraélesztést, ami... A mellbimbó keresztmetszetében, a mellkas közepén 30 kompresszió volt, tehát 30 nyomással. Hát már a kinél, ugye? Tessék, nyomjad, 30 nyomás. Én elkezdem. Jaj, de csak jelent, jaj, igen. Ebből 30 nyomás, és ez közben két befújás. És két befújás. Igen. Na de tesztek textilt, nem? Igen. Na egyet fúj be. Gábor, Péter Ferenc, szívből gratulálunk, köszönöm, hogy eljöttetek, további eredményes munkát! De ha azt mondjátok, hogy most szolgálatban vagytok, csak kint van a beteg, csak bejöttetek a TV felvételre. Jó, nyilván nem. Jó. Most olvasom, hogy van ilyen név már, hogy Nagy Fogyás Bogi. Tehát ő nem Kovács Boglárka Leonóra, Nagy Fogyás Bogi vagyok. Mint amikor Anikóval először találkoztam, és kérdeztem, hogy hát kit tisztelhetünk a hölgyben, mondta, hogy a való villából jöttem. Hát mondtam, hova rittyentsek, ugye? Tehát volt ilyen, hogy VV Szabi, de erre megszólaltak a hülye haverjaim, azt mondja, hát lehetett volna a kórház a város szélén Blazsej, nem? Napkelte Károly, a Klubrádióból Klub Józsa, Hócipő Teddy, Mokka Henrik, K&H Attila, Barátok közt Magdus, és... Új Magyarország Feri. Illetve Sóder Sanyi. Ez nagyon jó, ez az Új Magyarország program. Nem, én tulajdonképpen most már 4 napja szűrővizsgálatra járok, mert azt mondták, az Új Magyarország bennem van. Hát mondom, hol az? Csak én nem vagyok benne! Ugye? Na, van egy másik szlogen, azt mondják, az Új Magyarország nem lesz, hanem van. Ez egy régi dolog. Most, hát sajnos itt romlik ugye a következő generáció, ez vagy Ferenc Jóskával volt, vagy IV. Károllyal, amikor Gyöngyös leégett. És szegény Ferenc Jóskának azt kell tudna mondani, hogy Gyöngyös nem volt, hanem lesz. Mire Ferenc Jóska odament, és hát ott álltak a gyöngyösiek tapig leégve, és mondta, hogy Gyöngyös nem volt, hanem nincs. És ezzel hirtelen nem lehetett mit kezdeni, de... Én úgy érzem, hogy ebben ugye jelentős gondolkodónk ismét utat mutatott, mert tulajdonképpen ezt a technológiát ki lehet terjeszteni. Hogy éhes vagy, pedig a rántott hús benned van. Ugye? Vagy nem röhögsz, pedig a poén benned van. Ugye én is tudom önöket ezzel zrikálni. Ezt jó poénnak gondoltam. Ki tudtam volna bontani, tehát voltak alpoénok, de olyan falba ütköztem, hogy ezek után ezt én nem kísérlem meg, jó? Tehát ez... Na mindegy, snit! Én szerintem a BKV-nál van egy brigád, akik reggel 8-kor összejönnek, és azon morfondíroznak, hogy lehetne velünk kibaszni. Nem, de hát ez ilyen. Hát azért egy havi bérlet, azért 8001 néhány forint, hát álljunk már meg egy ásonyomra zárójelben és bezárva, de ezek a kis apró trükkök, hogy nem havi bérlet van, ez nagyon jól bevált, ez már a millenniumkor havi bérlet volt talán. Most kitalálták, hogy 30 napos bérlet, mert a cik így 5 napot fognak. Érted? És ez őket gyerekes örömmel tölti el? Ezen gyerekesen örülnek. Ugyanakkor folyik a pénzszórás. Most olvasom talán a Pártlapban, hogy azt is kell, mindent kell olvasni és összevetni. Hogy most a héven, az másképp, hogy nem működik. Tehát most a Budakalászta is elkészül a Dunahíd, de nincs hova menni. Tehát nem is kezdek bele. És most a hévnél fölszerelnek, hangsúlyozom, azok a hévkocsik mennek, mint gyerekkoromban, jó barát. Ding, ding, ding. De digitális display.
Érted? Addig ki volt írva, hogy majd 5 perc múlva jön. De nem, hanem jön, de mennyivel? Meg hogy? Ugye? Mert hát a metróban is nagyok voltunk, hogy eleve ez a mi nyelvi magányunk, ugye? A Kárpát-medence. Minden körülöttünk lévő nép, hogyha jó neki, akkor azt mondja, hogy ich komme, schneller Hans, ich komme. Nem, nem. Vagy I am coming, honey, I am coming. Ugye nálunk meg elmentél, drágám, el. Már itt se vagyok. Tehát mi, ne, mi fordítva, fordítva gondolkodunk, hát más egyszerűen a nyelvi rendszerünk. Tehát nagyon sokáig mi voltunk az egyetlen ország a világon, ahol a kiírón nem azt írod, nem azt tudtad meg a kiíróról, hogy mikor jön a metró, mikor ment el. Na! Van ez tehát, most lesz ilyen digitális, meg izé, meg minden. Lehet, hogy az iskolákban is lesz digitális tábla, csak iskola nem lesz. Érted? Tehát kiindulnak így az árokparton. Nedves tónak, döglött béka kurutyol, de digitális táblán. Érted? Van másik bónusz, én nem hiszem el. Kérem a fiatal, vagy egyáltalában, aki ezt látta, hogy most a Jean-Michel Jarre, aki már volt az én időmben is, van ez az Oxigén nevű száma, és erről most csinált egy klippet, és ezt vetítik bizonyos metróállomásokon. Ezt látta valaki? Te metrós vagy, láttad? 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 És aki havi bérletet vesz, az kap egy 3D-s szemüveget. Fogtad ezt? Tehát kimész Rákos Csabára, akkor kapsz egy kiló kölest. Vagy nem? Hát szóval... Vagy elmész a kisfőnöltivel a mexikói útra, és akkor kapsz egy tortillát, nem? Vagy egy... Csak próbálom így fazomba hozni. Vagy egy... Nem tudom, milyen pálinka van ott. Na, tekila. Kapsz egy tekilát, és mondják, hogy... Bam-bam, karam. Úgyhogy őrület. A zenét viszont a metrótól nem lehet hallani, úgyhogy azt otthon letöltheted. Holnaptól azért egy nagy változás lesz, akárhogyan is, még hogyha mi már bele is fáradtunk, legalábbis 3 irányba nem lesz. Československa pasová kontrola, prosím. Slovenský budete. Vanek nédlipor. Tröp-tröp légpuska diabolo lőszerrel. Vane pionírka. Püty-püty trüt-trüt. Endeti rollerhoz. Ümprüm-püm-püm. Ez nincsen. Hát arra emlékszem, 75-ben a drága apám egy órát állt a belga holland határon, mert nem hitte el, hogy ott nincs határ. És a végén már ráhúzták a géppisztolyt, hogy öreg úr, üljön már vissza a pozomba, mert azt mondta neki, pecsét kell, mert ők otthon... Na jó, akkor még Európa összes többi részében volt azért határellenőrzés, de Belgium és Hollandia között nem volt, ezt az öreg nem tudta mentálisan feldolgozni, illetve fel tudta, csak mondta, egy stempel bitte, az Ungarn kommen und ein brauchen stempel. Stempel. És azért ez, hogy holnaptól azért, vagy holnaptól igen, azért ez nem lesz, szóval azért ez egy nagy dolog. Természetesen az én generációm mindig szorongva. Mi mindig szorongva fogunk átmenni, ez nem fog változni, hogy hát ha mégis, ugye? Bár az osztrákok benyomták, hogy majd a futball EB alatt azért mégis. Ugye, hát ezeket milyen nehezen hiszük el, de a fiataloknak ez egy jó dolog. És menjetek, és utazzatok, és hülye hülyeségeket mondok, ki vagyok. Miről meséljek, drága, mert semmivel nem tudtam még magát megérinteni. Nincs jól. Vagy mi a ez? Külföldi? A múltkoriból, ha megegednek még, napirend előtt a legjobb fotót elfelejtettem kommentálni, a múltkora kis szír múlti beszámolomról. Az aleppói mecsetbe kellett egy ilyen teljes kaftánt vennem. Mikrokörnyezetem hölgytagja a következő kérdést tette fel. Sanyi, te itt most ugye kidugod a hasad? Jó, nem kell kommentálni, nem. Ha valaki bizonytalan lenne, azt kell mondjam, nem. Nem, a Szecsontnál ugye egybefutó redők üzembiztosan jelzi. A
Lázár testvérek csináltak egy 3 napos lófesztivált. Fogadhajtás, póni verseny gyerekeknek, hát az olyan volt, mint a mongol gyerekek, én csak a nádomon láttam ilyet Mongóliában, óriás, jó? És hát ezen én is. Nem érdekes. 12-en indultunk, de hát akkor nézzük meg, és akkor közben majd én mondok még hozzá dolgokat. Tehát az a lényeg, hogy 2 pacival megyek én itt. Na most, de azt esik, na most ez a média, hogy én már ilyenkor, mikor elindulok, én úgy érzem magam, mint Ben Hur. Ehhez képest, amit önök látnak, egy room size. És a másik, hogy föntről azt érzed, hogy ez marha gyors. De a kollégákhoz képest gyors is volt, a segédhajtóm Lázár Vilmos ott áll hátul, időként az ostorral egy kicsit a bacikat jobb belátásra bírja, de amit látható, lát segítem is, tehát hopizással segítem a pacit, na ez nehéz lesz, hoppá, tadam-dam, és már szeded vissza, ding-ding, meg kell mondj, odarézz! Na most ez, innen nem lát, most ha jókedvű vagyok azért. Az elején egy kicsit a Barnabaci befigyelt. Nem akartam ott a málnást betérni, hát a második helyen végeztem. Itt látható a díjátadás, az első lett Vörös Zsuzsa, hát ő mégis öttusázó, hát azért van neki pályaérzéke. Fábri Sándor! Hú, wow! Igen. Egy ír. Júj, hát azért a bónusz, beszedtem a bónusztrekket azért, csak féltem, hogy le ne essen az ír pedig sapkám. A csávó már nem kap puszit, amint ez látható, de ezek valamilyen Miss Universe, meg minden ilyen. Sasvári Sándor hátul egy kicsit szomorú, nem érdekes, majd csak felvettem szolidaritásból. Hát mondjuk a Demi Rózsit és a Koncz Gábort, azt másnap a Máltai Szeretetszolgálat találta meg az akadályok között. Tehát ők teljesen, tehát ott azt kell mondjam, hogy talán ez nem lépi túl a sporttársiasság határát, de hát az az érzésem, hogy ők ottan teljesen belekeveredtek. Madár járt kigyakorolni, nagyon nagy volt az arca. Nagyon nagy volt az arca. Én meg azt dolgoztam ki taktikailag, mondtam is Madárnak humorisztikusan, hogy rögtön pofán váglak, és már megyek a lóval. Mert azért hogy én így támadok, az nagyon meglepte volna. Tehát az agyilag nem tudtam volna földolgozni, hogy én behúzok neki egyet. Nem? Hát az biztos. Na jó, hát akkor egy képet azért megnézzünk befejezésképpen. Ugye én is szoktam időként mesélni a karácsonyfa díszítés miben létéről. Egy kedves nézőnk küldte be az alábbi általa ideálisnak tartott karácsonyfa díszítési verziót. Hölgyeim és uraim! Elérkeztünk az Esti Sóder 10. karácsonyi kiadásához, és remélem ma sem fognak csalódni az ünnepi menüben, hiszen találkozhatnak az ország legnagyobb kis csillagaival, jönnek a csillag születik legjobbjai, a mesélő Utasi Árpád, az aranytorkú Kovácsolis Krusina, a kis musical csillag Poyák Rita, a géppuskalábú Forfordance, itt lesz a Szerencsejáték RT üdvöskéje Kocsis Tibor, és nem lehet teljes az este a 12 esztendős bíró Gergő nélkül. A Sóder zenei színpadán egy igazi karácsonyi meglepetéssel jön a Cotton Club Singers. És végül jön kollégám, akit csak 3-4 évenként engedünk be ebbe a stúdióba, mert rendszerint mindent a feje tetejére állít a showban. Ma este teszünk egy érvényes kísérletet, de hogy mi fog kisülni belőle, arra nem tudunk garanciát vállalni. Jön a Nagy Csillag Születik paródia showval kollégám és barátom, Markos György! Most Kuzbert Péter és Luanda üzi a Sóder Bandet, mi pedig azonnal jövünk a Design Centerre. Jöjjön el a Sóder stúdióba, és élvezze a poénokat az első sorokból. Jegyek kaphatók a Ticket Express jegyirodákban.
Keressük az ország legkülönlegesebb, legnagyobb, legkisebb, legszebb baromfiát. Ha ön rendelkezik ilyennel, akkor várjuk fényképes jelentkezését az alábbi címeken. Esti Sóder, a nagy baromfi show. Hamarosan az RTL Klubon. Hölgyeim és uraim, viszonylag gyakran járok Szentendrén, ami önmagában is egy csoda, de hogy Szentendrén egy ilyen csoda található, mint az első magyar muzsikáló múzeum, a legrégebbi tárgy az a 18. század közepéről származik, és úgy előre jövünk nagyjából a 20. század 30-as éveig. Ezeknek a csodálatos szerkezeteknek a bemutatásában maga ennek a gyűjteménynek a lelke, motorja és életrehívója Korencsi Gábor úr lesz a segítségemre. Nagyon szépen köszönjük! Korencsi Gábor! Hát azt javaslom, hogy talán ezzel a kalitkával kezdjük, ezzel a kis pöcökkel, ugye? Tehát meglepő, meglepő sok mindent tud. Na most. Ez a kis télapó, ez nem sokat tud, de azt üzen biztosan. Parancsolj! Ezt rád bíznám. Rám bíznád? Köszönöm szépen, ezt rám... Mondd azt, hogy ezt rám mered bízni. Gonosz. De ezt nagyon precízen. És itt jön Fanni baba. Igen. Fanni baba. Porcelán fejű babák. És hát mindegyik tud valamit azért muzsikálni. Kicsit fel kell húzni. Jó, hát nem Revox Magnó van benne. Stúdiótérben tudunk egy kis hangot adni, ördögfattyak? Na végre, hát ez az. Néma gyereknek úgy a s***be a helye. Ez egy cirkuszi jelenet. Ez már egy egész jelenet. Igen, hát tulajdonképpen bohócokra van szó. És van itt egy remek sípláda. Kérdeztem, hogy mi az a sípláda. Gábor tegnap mondta a próbán, láda, amelyben sípok vannak. Mondom, köszönöm szépen. Ugye... 1760-ban készült ez a dolog. Ez egy Vogel-orgel, magyarul madárorgona. Madárorgona. Vogel-orgel. Ez a tüskés henger vezérli ezeknek a sípoknak a fújókáit. Mondhatjuk így. Tulajdonképpen befogtak énekes madárfiókákat, és azokat tanították, hogy ezt a dalt fütyüljék. És ezt addig csinálták, hogy meg nem tanulták. Tehát, hogy a kismadár ne csak a von Hausaus hozott repertoárt fütyülje, hanem új repertoárokra rá lehetett kapatni. Hát egy medveidomár. Medveidomár. És azt hiszem majomidomár is. És két majom, és van benne két húr, ugye? Két húr van, amit egy húrkapáccal pöcögtett tulajdonképpen. Hát nézzük akkor, hogy pöcögteti a húrkapát. Hát összedolgoznak a majmok, az idomár és a medve. Ha megengednéd ennek a szaxofonnak a beüzemelésére, magam vállalkoznék. Te legyél a mikrofonista. Mit nem csinálok jól? Semmit. Mindent jól csinálsz. Minden? Csak kevés a levegő. Beethoven sétálgatott valahol Bécsben egy parkban, ahol szúnyókált egy ilyen kintornás, ugye? Igen. És hát a kintornát, mint majd látni fogják, dinamikusan kell tekerni, mert különben nem adja ki a megfelelő hangot. Beethoven odament, maga jól megtekerte, és mutatta, hogy hát nem kell szúnyókálni, így kell ennek a kintornának működni. Másnap a kintornásnál ki volt írva, Beethoven tanítványa. Na ez következik most. Megköröltem. Hát muszáj a hangot. Igen.
Na most mégis valami dallam töredék azért legalább feltűnt, nálam ez nem volt. Jó, köszönjük szépen, tegyük oda, és most azt javaslom, hogy ezt a szegény kis macit, ebből helyesbítek malackát mutassuk meg. Na most ezt a bizonyos szerencsét hozó drótfarkincát megtekerjük. Jó játék szerintem. De ezzel még nincsen vége, mert hogyha a fejét levesszük, akkor kiderül, hogy ez kis édességtartó. Remélem a kis cukorkákat lehet belőle fogyasztani. Ez a legpihentebb, tehát ez... Mibe ül a kecske, ugye ezt látjuk? Egy káposztába, tehát egy klasszikus alaphelyzet van felrajzolva. Egy klasszikus MSZP-s alaphelyzet. És utána elbújnak. Igen. Az elftárs nem vészel, csak átalakul. Hát még rág egy kicsit. Ha már a zene vonalán, én javaslom, a ruhakefével birkozzunk meg. Hát ez elég pihen dolog. Mutassuk be ugye ezt a már 30-as évekből származó tangó harmonikát. Egyetlen egy billentyű nem üzemel, ezt sietnék leszögezni. Parancsolj, tölts magadnak valamit. Érted, és a csaj már készen volt, nem kellett órákat dumálni. Ez egy kis sípláda. Egy kis sípláda. Ez amerikai, annyit tudok róla. Igen. Arról van szó, hogy kisebb vallási közösségeknél nem volt orgona, nem volt, aki orgonálni tudott volna, és hát ezzel helyettesítették az ének mellé. Na most, ha nézik közbe, hogy mire volt idő akkor, hogy minden egyes kis kalapács az egy kis méhecskének van kiképezve, van benne egy kis dobszerkezet is, és ugye ez a híres hangfésű, ugye? Ezzel a karral kell felhúzni, azt most nem húznám meg, azt hiszem ez nem baj, így üzem közben. No kérem, tisztelettel, és itt látható ez a nyakba akasztható csodálatos cseh készség. Ezzel már utcán iparszerűen szolgáltatta zenét, tehát ott ő áldogált. Itt egy fa henger van. Gyanítom, hogy ez régebbi, mint az. Még... És akkor a sípok itt szépen üzemel. Ennek a ládának az a története, ezt Gábor leírja a kiállítási katalógusba, hogy elment valami címre két idős hölgyhöz, talán a 60-as években, ugye? Igen. És mondták, hogy hát van valami, menjen le a pincébe, mi 45 óta nem voltunk len. Gábor, kérlek a közönségnek, mutasd meg a lemezt. Gábornak egy ilyen köteg lemeze van ehhez, tehát ezt már kisebb vendéglőkben. Ez egy fémlemez, amelynek a másik oldalát is megmutatom. Tulajdonképpen a vezérlést adják ezek a szögek. A hangzófésű az bent van a gépben. Itt van a hangzófésű. És a program alapján szólalnak meg a hangok. Magyar készítmény, kérem szépen. Sándor, a zöld gombot meg kérlek, hogy nyomd meg. Ez már ilyen korszerű, ez már itt föl van akkor húzva. Én mondom, igen. És a zöld gombbal ezt... És a főúr már nyomta a zenés felárat keményen. Köszönöm.
Köszönjük szépen! Piros gomba! Piros gomba! Lekapcsoljuk, igen! És van itt egy kis tonecék! Aranyozva! Aranyozva! Nem púzó párna! Kézzed el, nagyságos asszony leült a tükör elé, bodorítunk, és halk zenével. Arról nem beszélve, hogy kisebb galambocskal is csusszant alatta. Ezt az igazi verklit, ami egy régi babakocsin van. Gáborkám, akkor légy szíves. Mégis rád bízom. Nem egy bonyolult zenei világ, de a Kuzbelt együttes mégsem tud magához térni. Nem lehet, hogy ez zenél? Nézzük meg. Ne, hihetetlen ez a... Csak egy kis gomba, oda föl, csak föl kell húzni. Aha. Korencsi Gábor, nagyon szépen köszönöm. Ez volt egy kis kirándulás a Szentendrei első magyar muzsikáló múzeumban, ugye remélem, jól mondom. Ennyi volt mára a Design Center. Sóder vonalunk száma szokásunkhoz híven a képernyő alján olvasható. Hölgyeim és uraim, a Sóder karácsonyi szezonzáró külön kiadásában, hát mi más volna ez, mint külön kiadás, jönnek az újdonsült csillagok, azaz a csillagszületék sztárjai. Utasi Árpád, Kovács Obik Kuzsira, Kolyák Réta, a Four For Dance, Kocsis Tibor, és természetesen Bíró Gergő, zenei színpadunkon, természetesen élőben egy karácsonyi meglepetéssel a Cotton Club Singers, és jön a nagy csillagszületék paródia show, csak nálunk, csak egy alkalommal. Markos Györgyel, innen folytatjuk. Hölgyeim és uraim, ez a hat kis ember, talán ezt így lehet mondani, kisebb-nagyobb ember, egyaránt közel áll a szívemhez, ami még nem volna érdekes, de az a benyomásom, hogy közel áll a közönség szívéhez is. Elsőként Utasi Árpád. Szevasz! Isten hozott, foglalj helyet! Hát, kedves Árpád, elég sok időt töltesz itthon, ugyebár bármint Budapesten, mert föl kell a műsorra készülni. Ez a legkellemetlenebb kérdés, amit ilyenkor fel lehet tenni. Mi újság az iskolában? Hát, nincsen nagy. Minden osztályt eddig egyszer jártál, tehát ebben nincs. Igen. Tehát ebben kis nem csúszott meg a kuplung időközben. Jó, mennyire kell neked részt venni a ház körüli munkálatokban? Nem nagyon, amikor akarok, akkor segítek. Ha segítesz, akkor mit segítesz? Hát például adok a jószágoknak enni. Nem kell őket kivinni a legelőre, nyáron, vagy ilyesmi? Nem. Kimennek maguktól, vagy nem is mennek, vagy ki tudja már ilyen modern... Hogyan kezdtél el mesélni, vagy hogyan derült ki, hogy ehhez neked van valami fajta képességed? Mikor verset kaptam, meg ilyesmi. Volt, amikor ilyen hangsúlyozni kezdtem ilyen halandzsákat is. És a tanárok erre mit mondtak, hogy... Hát mondták, hogy ennek van egy kis tehetségem a... Csak a verset kéne megtanulni, mi? Tehát én... gyakorlatilag. Beadtak először prózára, és ottan javasolt, és az a próz... Mi az, hogy prózára, prózaszakkörben mondjuk? Helyen olyan volt, hogy próza versenyre. De próza versenyre. Igen, csak az elmaradt, és akkor... mesemondásra utána mentem, és ottan már nem maradt el az a verseny, és ottan rögtön sikerült első lettem. Első lettél. Kérlek szépen, észrevetted de Budapesten jártodban, keltetben, hogy hát úgy ismernek a televízióból, hogy megállítanak-e, vagy nem, vagy behúzod a sapkádat, aztán
elsuntyorogsz? Hát voltak egyes autogramosztogatások is. Igen? Egyszer a Vörösmargit téren megállított egy kanadai asszony, hogy adjak neki egy autogramot, mert itt nyaralt. Mert itt nyaralt és látott téged? Igen. Ilyenkor te mire gondolsz? Az az érzésem, hogy mindig egy kicsit így kamuzol, vagy máshol vagy, vagy már ezt a szót talán nem ismered, szóval mindig valami ilyen huncutság van, hogy vagy másra gondolsz, vagy nem is azt mondod. Egy testvéredet láttuk a bejátszásban, de van több. Igen. Nem? Hányan vagytok? Mint négyen vagyunk egyszerre tesók, de mind lány. Mind lány? És ők kisebbek nálad? Kisebbek, nagyobbak? Van egy nagyobb, még kettő kisebb. És ők mit csinálnak? Hát a két kicsi még gondolom, iskolás vagy óvodás vagy? Hát... Van egy egész pici is, úgy tudom. Igen, az a legkisebb az még nem jár óvodába se. A másik, az a még is, ami már nagyobb egy kicsikét. Az 12 éves, már múlt a szülinapja. Uh-huh. Isten éltesse! Még van az a nagyobb tesóm, az már 16 éves. Ő mivel foglalkozik? Hát az még iskolába jár. Uh-huh. Volt valami, amiről még szerettél volna beszélni? Hát például egyes vicces sztorik. Na tessék! Például egyszer az iskolában megtörtént olyan, hogy én meg a barátom beugrottunk a WC-ablakon, a tanár meg épp bent volt. De miért pont a WC-ablakon ugrottatok be? Így brahiból? Vagy szóval... Nem, rossz... hanem túl messzi volt az ajtó. Hát nem lett abba aztán semmi. Következzék most Kovácsovics Fruzsina. Budapesti vagy négyen vagytok, ugye testvérek? Igen. Mesélj a tesóidról egy picit. Kisebbek, nagyobbak, fiúk, igen. Lányok? Három bátyám van. Három bátyád van, igen, a betyárját, hát ennek meg három nővére is húga. Három nő testvére, ugye? Hát ti is négyen vagytok testvérek, igen. Egyszerre. Igen. Hogy Árpi klasszikus megfogalmazását idézzel. Még mindenki otthon? Nem, már csak egy bátyám lakik otthon. Igen? Egy. A legfiatalabbik bátyám is Spanyolországban kézilabdázik, és hát a legidősebb bátyám pedig már kirepült. Meg is nősült a szerencsétlen? Nem. Még nem. Ő is ugyanígy áll hozzá a kérdéshez, úgyhogy nem. Voltak már fellépéseid is. Egyáltalában mióta muzsikálsz, mióta énekelsz? Hát, tulajdonképpen amatőr szinten már, ugye mióta beszélni tudok, anyukám legalábbis ezt mondta. Azt még nem mondtuk, hogy már profi szinten vagy, csak szeretünk. Ja, tehát nyugi, okay. Nyugi, őrizd meg ezt a nem profi hangodat, úgyhogy a szüleid ők nem zenélnek, vagy nem zenei. Igaz, hogy tanítónő, igen. Talán kis furúja, nem tudom, ez tanít, meg az ének, tudtam, maradjak már a szörnyűen, hát nem lehet itten kedvesen és hercigen elbeszélgetni. Édesapád, ő mivel foglalkozik? Apukám biztonságtechnikai műszerész. No, aha. Szoktam uh-huh. mondani, hogy ő maximum így szerelés közben dalolázgat, meg uh-huh. hát otthon, uh-huh. úgyhogy uh-huh. ő neki tulajdonképpen nincsen sok köze a zenéhez. Volt egy első fellépésed, ahol rögtön egy kis malőr beszaladt. Harmadikos gimnazista koromban, ugye mi csináltuk a szalagavatót a negyedikeseknek, és hát mi csináltuk a műsort is, és hát végül ott álltam, már színpadra lépés előtt, és annyira megijedtem az egész helyzettől, hogy én mondtam az osztályfőnökömnek, hogy én playbacket akarok, mert én nem tudok énekelni ennyi ember előtt. És hát így is lett, kimentem a színpadra, és hát elkezdődött a playback, és intettem, hogy kezdődhet a gitár, de a kezem még nem volt ott a gitáron, úgyhogy a gitárrész egy picit hamarabb elkezdődött, úgyhogy mindenki abban a pillanatban levágta, hogy ez playback, és az egész terem röhögött, úgyhogy... Hát Aracki Lászlónál ez egész gyakran előfordul, csak gitár nélkül. Volt egy másik életed is, vagy talán van is, ez a mazsorettezés. Igen, hát én a maglódi mazsoretteknél... Ja, Maglódon laktok, igen, és a maglódi mazsorett kommandóba besoroztak ideje korán. És hát addig-addig csináltam, míg végül beneveztem egy országos versenyre, és meg is nyertem. Megnyertél egy országos mazsorett versenyt!
Hogy mik vannak? Vannak itt különböző botok is, úgyhogy akkor légy szíves, hogy ezeket illusztráld. Jó, hát én csak egyről tudok, mert a többi az nem az enyém. Ja, az nem a te kelléked. Jó, van itt egy másik rúd. Jó, rendben van. Van ez a forgadás. Jó, hát hozzá kell képzelni a popcornos felszerelést. Gratulálunk! Köszönjük szépen! Most pedig következik a jövő musical reménysége, Polyák Rita! Isten hozott! Szia! Jó eszik! Homlaján! Ritáról azt mondtam a legutóbbi alkalommal, hogy jön előre, mint a rakéta. Tudnék, rengeteg múlik, te kicsit gyengébb voltál, Perna Hajder, egyébként, csak varázslatos jelenséged miatt csattantottam ki a 10 pontot részben zsűritagok bosszantására. Hogyan kezdtél énekelgetni? Hát olyan másodikos volt, amikor elkezdtem népdalokat énekelni. De ezt úgy mondod, mintha a 14-es háborúról beszélnél. Tehát figyelték, az olyan másodikos lehettem. Szóval 2 éve volt. Na, másodikos voltam, amikor... Igen, hogy már az már az idők homályába és ködébe nyúlik vissza. Tehát másodikos voltam, amikor elkezdtem népdalokat énekelni. Aztán olyan negyedikes koromban egy musicalben volt szerencsém játszani. Aztán a Légy jó, mint halálig musicalben játszottam Nyilas Misit. Volt valami vöröskeresztes akciód? Azt mondták nekünk, hogy fiatal társaság lesz, és ilyen kis szexi, ilyen belevaló kis műsort kellene vinni. Hát mi így is készültünk a Chicagóból, a kabaréból, ilyen nagyon jó kis fincsi számokat vittünk. Aztán, mikor odaérkeztünk, akkor kiderült, már amikor persze Netszaris nyában, magas sarkúval és miniszoknyával álltunk a színpadon, hogy egy vöröskeresztes bárról van szó, ahol 60 és a halál között lévő hölgyek és urak ültek, de inkább hölgyek. És hát mikor elkezdtük énekelni, például van egy részlet a Kabari Csicsi című számából, hogy alig, hogy megkonfirmálta a lelkész, már derékban elkapott egy bengál cserkész. Tehát ilyesmi szövegű dalokat elkezdtünk énekelni, aztán eléggé kezdett lehervadni a mosoly. És így, hát mondjuk így az életem ifjúság körében ez egy különös fénytörésben jelent meg. Nemrégiben Mága Zoltán szerepelt az én műsoromban is, vele is összesodródtatok, az hogyan alakult? A hegedűs Mága Zoltán. Na, együtt szerepeltetek. Nem az. Volt azonban egy másik fellépésetek is. Igen, már emlékszem. Amikor az úgynevezett fiatalos számok annál nagyobb sikert arattak, nem, de Rita? Így van. Amikor... Tehát tényleg volt egy ilyen fellépés, amikor azt mondták, hogy kézilabdás lányzóknak ugyanilyen kaliberű műsort szeretnének kérni, mint ami a nagy sikerű vöröskeresztes. És elvittük majdnem, hogy ugyanezt a műsort erre az adandó alkalomra is, és hát kiderült, hogy nem női kézilabdások voltak, hanem elég inuminált állapotban lévő fiatal focisták voltak, mert hogy egyetemi bajnokság volt. Hát az jó. Hát igen, csak amikor már azt követelték, hogy a bugyinkat vegyük le, akkor már annyira nem. Akkor így járja le a bugyit. Hát így mondták, hogy ez az lányok, gyerünk! És inkább már nem adtuk elő a dalokat, hanem szépen megálltunk egy helybe is, és úgy énekeltük. Ez volt az a dolog, vagy az egy más alkalom volt, amikor a Szent Cél érdekében édesanyádnak valami hálóigét vagy bébidolját vetetted be? A Mozart musicalből énekeltem egy részletet, ami egy Halloween-ben Konstance dala, igen, és egy Halloween-ben énekli a Forogatánc című számot. És hát alapvetően nem átlátszó az a Halloween, csak mikor ezek az erős színpadi fények úgy rávilágítottak, úgy teljesen átlátszóvá vált. És a próbán így a zenekaros fiúk ugye a színpad háta mögé ültek le pihengetni. És elkezdtem énekelni, és hallottam, hogy végig megy a fűtj, a taps, mindenki nevet. Mondom, ennyire jó, ennyire tetszik mindenkinek. Igen.
Igen, aztán utána úgy oda jöttek hozzám így a rendezők, hogy hát azért gyere már el oldalra, hogy adjunk rád valamit, mert mindenki rajtad röhög. No, hát akkor sok sikert, és akkor találkozunk szombaton. Köszönjük szépen, Polyák Ritát látták, hallották. Most pedig következzen a négy puskalábú fiatalember, a 4-4 Dance. Fogadják szeretettel Gál Sándor, Bárány Kristófot, Illés Dániel és Egyedi Péter. Időként a klipben láttalak ilyen bútorokat hurcibáltok. Ki a bútoros? Igen, a Sanyinak és nekem van egy közös bútorboltunk, amit... Aha, több lábon állni. Így van, muszáj. Erős ukrán vevőkörre bazírozva? Vannak azért bevetélnek. Mert ott azért a komplet szobabútort elviszik 20 perc alatt, hogyha megtetszik, és kellő mennyiségű tükörbetét és egyéb aranyszírszar van rajta. És Peti, te mivel foglalkozol? Hát én egy cégnél vagyok, supervisor. Hát egész életemben az akartam lenni. Hát ennél vagy supervisor. Hát ez ilyen főnökféleség. Te a... És mi ez a cég, ahol te... Ez a Sonda Ipsosnak a leányvállalat, a Sonda Fon Kft. Általában a Sonda Ipsosról akkor szoktuk, hogy a pártok szimpátiái, vagy a Ferenc testvérnek hány persze, rengeteg munka van. Ezekről szoktatok ilyen szíves szóló prognózisokat, ami kicsit hasonló, mint az időjárás jelentés, ugyebár összehozni. No, hát van egy próbatermetek, nem is akármilyen. Az én szüleimnek a telkén hátul volt egy félig elkészített, tehát a négy fal állt, egy hatalmas tyukol, amiben nem voltak tyukok. Az volt a lényeg, hogy abszolút nem értettünk semmihez, és ami még szebb, hogy pénzünk se volt. Például a jó múlt korában kifestettük, és az egyik sarokban volt egy hűtő, és úgy festettük ki, hogy a hűtő mögött. Persze. Korrekten. Hát ez, hát szekrényfalat is csak azt húzza el, akinek imre az anyja. Hát szépen körbe mész, azt jó napot kívánok. Hát ez teljesen világos. Vettünk egy használt kandallót, és minden próba előtt tüzet rakunk benne, és minden de buli a kandallót előtt nem ti raktátok. Nem, azt édesapám rakta be, de az is úgy sikerült, hogy nem tudta, hogy hova rakja, furt egy kéményukat, és végül is nem oda gondolt, és furt egy másikat, és akkor most kettő van. Mióta léptek fel együtt? 3 éve van az együttes. 3 éve? Tehát már 3 éve járunk fel itt, mert közel 200 fellépésen vagyunk már túl. És melyek voltak a legemlékezetesebbek, vagy ne talán a legfelejtésre méltóbbak? Volt egy bál, egy ilyen roma bál, azt én szerveztem, és jött az úgymond az esti sztár vendég, utána megtudtuk, hogy ő volt az, a Mága Zoli meg az Angyalok, és... Szerepelt a műsorban már! Igen! És mi öltöztünk, ugyebár alsónadrágban minden ahogy kell, és akkor jött az egyik főnök, szólt, hogy az angyalok itt vannak, menjünk ki most azonnal. Mi mentünk ki alsónadrágba az öltöző el, és ott vártunk kb. Egy 20 percig közben, mentek ott a bálozók. Tehát ez volt az első nagyobb fellépésünk. Kisebb-nagyobb, akik mindig előfordulnak így a fellépések alkalmával. Csináltunk egy olyan számot, ami arról szól, hogy Dani másnapos, és ő egy széken így éppen ugye szenved. De ezt tudta hozni ezt a figurát. Abszolút, életszerűen. És én pedig így a bottal így fölötte így hadonászok, és ezáltal próbálom így élezgetni. Na már most a tánc hevében előfordul azért egyszer-kétszer, hogy igazán oda tudok ütni neki, és azért ez nem egy túl kellemes érzés, amikor szegény a csukott szemmel éppen arra koncentrál, hogy igenis most másnapos igen, arcot vágjon, boom. Hanem egyszer csak kap egy nagy maflást, és akkor leszédül a székről. No, hát befejezésképpen akkor hogy is volt ez a botpörgetés? Jól tudom, akkor ott el is van helyezve egy itt egy van bot. Egy rettenetes dolog, amit azt hittem, hogy Fruzsina mazsorat felszerelésének a része, de én rám ne számíts. Muszáj lesz, tehát annyi ígéretet kaptunk már ilyen szempontból, hogy... Rólam, tőlem? Igen. De ez csak az a jó, hogy csak fejbe tervezzük ezt a botolót. Igen, egy nagyon egyszerű dolog lenne, csak így kell pörgetni ezt a botot. De én nem tudok ilyet. Segítek. Nagyon jó! Kicsit oda kell figyelni. Jó, nagyon szépen köszönjük, ez volt a 4-4 Dance. Most pedig fogadják szeretettel a kis népdalénekest, Bíró Gergőt! Isten hozott, szevasz! Foglalj helyet!
Te budapesti vagy, te gondolom, akkor te rendesebben jársz iskolába, vagy most te is magántanulóba mentél át? Nem, én debreceni vagyok, tehát nekem is most. Nem baj, átkötöm pedig ezeket, de az a hülyeség, ezeket mind tudom. Kis tapzsol indulunk. Hát ugye, te sem budapesti vagy. Így most már. Debrecenben jársz iskolában, mit csinál az iskola? Hát az éppen semmit, próbál segíteni ebben, tehát... Azt tudom rólad, hogy te jó tanuló vagy, majdnem egy ilyen kis Steinmann. Hát nem akarok dicsekedni, de eddig még mindig kitűnő voltam. Ó, a betyárján! No, és mesélj egy kicsit, hogy hogy éltek Debrecenben, hogy képzeljük el? Egy húgom van, most 10 éves, és Nellinek hívják. Nellinek hívják. Édesapád, szüleidők mivel foglalkoznak? Hát apukám végül is talán így érthetőbb, hogy pályázatokat ír, de egyébként pénzügyi tanácsadó. Tehát anyukám pedig óvónő. Az kinek volt az ötlete, hogy ebben a műsorban jelentkezz? Végül is a nagymamám, aki ezt így az újságban felfedezte. Igen. És akkor még nem is tudtunk róla semmit, tehát nem tudtuk abszolút, hogy mi az. Kipróbáltuk, tehát nem veszíthetünk vele semmit, gondoltuk mi ezt. Azt nem gondolnám, hogy Debrecenből Budapestre te vezettél, de időnként szoktál. Apukámnak az egyik kocsijával egyszer kimentünk. Úgy próbáltuk ki, hogy apukám az anyós ülésbe ült. Én meg akkor még fiatalabb voltam, tehát jó pár évvel, úgyhogy én nyomtam a gázt, és én csak így kukucskáltam ki a kormány mögül, hogy olyan mi van, és hát sajnos jött egy rendőrautó, úgyhogy már nem tudtunk mit csinálni. Hál' Istennek egy intéssel megúsztuk, úgyhogy... Nem tudom, hogy óvodáskorodban még az a másik hobbid, a virágfölddel való gyengéd kapcsolat. Hát igen, az 2 éves korodban volt. 2 éves korodban, az korábban volt. Volt egy nagy lyukánk, ilyen óriási cseréppel. És akkor én nem tudom miért, de mindig oda jártam és ettem egy kicsit belőle. Szóval a lyukából? Hát a földből. A földből? A földből, tehát a virágjú. Igen, és akkor mindig ott voltak a szüleim, és mondták, hogy nem szabad. Én meg csak megfordultam, visszamosolyogtam, és folytattam tovább az evést. Hát alföldi gyerek ugyebár az ostor pattogtatás, nyűvés és rittyengetés művészetét az közelről megismerhetted. Ki tanított erre? Végül is ezt a nagyapám tanította nekem. Gondolom az udvaron, nem? Mert azért ez beltérben, hát azért igen, a porcelánkutya, tehát... hogyha esetleg lerántódik. No, hát van itt egy ostorunk, és akkor hát arra kérünk, hogy hát mutass be egy kicsit a nézőknek ostoros tudományodat. Nem tudom, hogy lesz-e elég hely, úgyhogy mindenki nagyon vigyázzon. Na végre. Hey! Na hát nem akarok senkit se leverni. Köszönjük szépen! És most következik Kocsis Tibor! Isten hozott, szevasz! Igaz-e, hogy majdnem... Nem is indultál a versenyen, vagy elkeveredtél, vagy... Indulni indultam én, csak nem hívtak vissza. Ugyanis ez... Ja, hogy jelentkeztél a szereplőválogatásra? Jelentkeztem, így van, és akkor aztán az első kör az le is zajlott, behívtak, mondták, hogy tök jó, nagyon rendben van, számíthatok arra, hogy akkor majd jövök a következő körre. Aztán vártam, és nem történt semmi. És akkor egyszer csak egy szombat délután megcsörrent a telefonom, hogy hello Tibi, Ördög Nóra vagyok. Ó! Hát én sem ezt mondtam. Volna, hogy Hello Tibi, Nárai Tamás vagyok. Na, Nóri volt. Mégiscsak jobb, ha így a Nóra hívott, ugye? Valamit te kiderítettél róla? Na, majd konzultálunk. Nóri, igen. Jó, mert olyan nagyon szép, meg csinos, meg attraktív, de ilyen be van zárkózva egy kicsit. Föl kéne majd nyitott, Tibi, de mindegy, majd beszélünk elő. Egy viszonylag komoly polgári foglalkozásod van, kérlek szépen. Amit már úgy egy olyan rangosabb állásnak is mondhatunk. Mi ez? Hát mondhatjuk, igen. Én a Szerencsejáték RT-nél vagyok, a sorsolási osztályon, mint sorsolási munkatárs. Ez egy nagyon komoly. Abszolút.
Hát ez csak a Váci Oszi barátom, aki vízóra ellenőr. No, hát az obligát kérdés, hogy hogyan közeledtél az éneklés felé? Bíró Gergős hasonlóan népdal énekléssel és hasonló népdal kórus énekléssel kezdtem, így van. Aztán jött a zenekarom, akikkel most már több mint 2 éve a Soda Effect nevű zenekar, akikkel már több Soda mint... Effect. Soda Effect, így van. Én Bács megyei vagyok, Lajos Mizsei, és Kecskeméten és környékén már viszonylag sok fellépésünk van. Ez Balázs Pali körzete is, ugye? Azt nem tudom, lehet. Az azt jelenti, hogy mondjuk a zenekar valamelyes már önfenntartó is, vagy talán... Hát ez így túlzás. Most így nem Apex szinten, de hogy tudtok esetleg egy normális cuccot venni. Inkább céges rendezvények, meg céges, klub, klub fellépések is. Az ilyen vendéglátásban azért nehéz elkerülni, hogy az ember ne fogyasszon. Te hogy dacolsz ezekkel a kihívásokkal? Hát én nehezen, illetve egyáltalán nem. Volt már olyan, hogy konkrétan annyit sikerült fogyasztani, hogy ezt a szót használjuk, hogy a koncert közepe felé már teljesen elment a hangom, és olyankor bizony a közönség segítségét kértem. Hát mentek ilyen karaoke programban, vagy? Hát ha nem is megyünk át, de legalábbis amikor én már érzem, hogy nem bírom tovább hanggal, akkor a közönség az jelen van, és segítségemre siet, mert mondjuk általában ismerik a törzs közönség, ismeri már a dalainkat. Hogy játszik bele mindebbe a Csillis Bab? Nagyon jó, pesti barátom lejött hozzánk Lajos Mizsére megtekinteni egy koncertünket, és ott is hasonlóan illuminált állapotba kerültünk, fogyasztottunk rendesen, és hát egy idő után nálunk aludt akkor, és akkor mentünk haza, és mi a másnap evédre szánt, 5 fős családra szánt Csillis Bab adagot én elosztottam kétfelé, és azt elfogyasztottuk jó ízűen. Tiborkám, mondj még magadról néhány dolgot, amit esetleg eddig nem mondtál, vagy nem tudtunk. 2 testvérem van, lányok. Úgyhogy mi hárman vagyunk egyszerre, vagy hogy is mondta? Hárman vagytok, igen. Magam pedig még tanulni 15 éves. És a szüleid, ők gazdálkodnak, vagy? Hát édesapámmal élek, illetve az ő élettársával, és ő egy helyi vállalkozást vezet. Hát Kocsis Tibornak nagyon szépen köszönjük. Köszönöm. Valamennyieteknek nagyon szépen köszönöm. Én azt gondolom, hogy így 6-an, illetve hát... 5 plusz 4-en valameddig most már biztosan eljutottatok. A jövőt nem látja más, csak Esmeralda. Sok sikert valamennyieteknek. Köszönjük szépen! Hölgyeim és uraim, ami pedig most következik, azért nem tudok felelősséget vállalni, innen folytatjuk. Jöjjön el a legendás Schroder stúdióba, és vegyen részt a show felvételén. Jegyek kaphatók a Ticket Express jegyirodákban. Ha ön vagy közeli ismerőse nagypapa és korát meghazudtoló hobbival, képességgel rendelkezik, vagy különleges mutatványra képes, amelyet szívesen bemutatna Fábri Sándornak, várjuk jelentkezését az alábbi címeken. Szuper Papi Show, csak a Schroderben. Hamarosan az RTL Klubban. Hölgyeim és uraim! Ezen a mai különleges estén itt a Schroderben is csillag születik. A produkciókat ezúttal maguk a kis csillagok zsűrizik, fordított nap az iskolában. Nekem pedig nincs más dolgom, mint hogy bejelentsem az első versenyzőt. Ifjabb Hudák Béla, szakaszvezető. Ifjabb Hudák Béla szakaszvezető, szeretettel köszöntöm. Miért jelentkezett a csillag születikbe? Elindultam a dörgevári kimintnunót, megnyertem, aztán megnyertem a megyében is, meg a régióban is, elhoztam az első díjat, azóta is keresi a zsűri, nem is ez a lényeget. És a zsűri elnöke nagyon rendes volt, mert Sopotváron is voltam. Ki volt a zsűri elnöke? Nagyon rendes ember, nagyon megdicsérte, nagyon az idősebb Hudák Béla, nagyon rendes ember volt. A nővérem is elindult a Csonkavári Bányász Fesztiválon, ott is elindult. Ő milyen számban? Ő sújtólékként, de nagyon jól csinálta. Hát főleg ugye én a füty vonalán vagyok erős, mint fütyművész. Nekem nagyon kedvenc fütyművészem volt a Forgács Dezső, aki egy nagy fütyművész. Forgács Gáborra tetszik talán gondolni, igen. Nem? Ő jódlizott. Én meg sieltem, de a bokám egy megsérült az egyik lesiklásnál, a Grossglocknerem voltam, és belementem fejjel a Jungfrauba, nem tudom, láttik-e így. Hát a hála is ennek már begyógyult, hát akkor halljuk a produkciót, nagyon, kedves igen. Béla. Én és a kisanyém, hügyülünk a nőkre az idén. Én és a kisanyém, hügyülünk a nőkre az idén. Nem kell gazdag lány, nem kell ezt hűvő,
elmegy a gazdag lánya, itt marad a pénz. Szóló! Ivia Budák Bélát látták, izgalommal várjuk a zsűri pontszámait. Fordítva fogják. Nem találják, mert mi szintet? Az ott egy kereszt tábla, nem? Behajtani kérdés. No, Kocsis Tibor, Polyák Rita, Bíró Gergő, Utasi Árpád, Kovácsovics Frusida, és a Ford for Deathből. Szerettem volna tőle valamit kérdezni, de sajnos idő előtt elhagyta itt a tessék mondani, én majd Béla még itt van. Mennyit készül egy ilyen produkcióra, arra lehetem volna kíváncsi. A zsűri tagok kérdezik, Béla, hogy mennyit készül egy ilyen produkcióra? Tulajdonképpen 3,5 évet készültem, de miután kiengedtek a Markóból, már nem kellett. Hát szerintem simán nem mehetne humoristának, tehát ezt azért jelentsük. Következő csillagjelöltünk, Cenkeházi Barbie. Kezdj csókolom, kedves Barbie! Szasztok, te vagy. Barbie-nak szólíthatjuk? Nem, Barbonnak, azért, mert amikor születtem, apukám borotvál között, és anyuka habzott, és akkor így jött. És tulajdonképpen... Egyébként mivel foglalkozol a civil életben, kedves Barbie? 4 éve modellkedem. Hol? Az M1-es bevezető szakaszán. Életed legnagyobb élménye? Ezt még elmondanám, sokan külföldinek néznek, meg is szólítanak, hogy mondja maga 100, nem mondom 500 euróban. A legnagyobb élményem, hát tök jó pasim van a Zsolti, és Zsoltival elmentünk Horvátba, Horvátországba. Igen. És akkor a Zsoltival mondtuk, hogy menjünk Hr-szigetére, és onnan átmentünk Br-szigetére. És mondtam a Zsoltinak, mert baromi jó pasi egyébként, tök dögös a pasi. Személyszáma másfél elkezdődik, de hát ez most nem érdekel. És mondtam neki, hogy hozzon nekem zrümicska türkamártással. És nem volt, Krk-szigetén nem volt. Mit hallunk, kedves Barbie? Hát most megmondom, hogy Franz Schubler fogok énekelni, aki egy nagyon-nagyon jó mértékegység volt, és illetve hát... Toló mérték, igen. Tolta, igen. Őtől szeretném, mert énekel a Rőzlány, sokszor van ez a Rőzlány benne. A színpadon Cenkeházi Barbie. Hajkos ifjú rúzsát lett, rúzsát a pusztában, kisebbnyi még bimbó volt, kit a szellem megcsókolt, rúzsa, Gyuri! Cenkeházi Barbie, köszönjük szépen! Bízom az igazságos döntésben. Jó, köszönjük szépen, Cenkeházi Barbie-t látták, hallották. 12, 11, 5, 9, 9, 12. Engem a hölgynek a rendkívüli bája ragadott meg, tehát ez az egész jelenség. Nem hinnék, hogy az M1-es mellett ilyen kis rózsák tenyésznek. A színpadon Mihók Mózes mesélő. Szeretettel köszöntöm, kedves Mózes! Honnan érkezett? A Redvencéről, a Piszkos-tó mellől. Az merre van? Gyula bácséktől 300 méterre. A Gyula bácsék pedig a Sanyékkal szemben van. A Sanyék pedig velem szemben. És ott laksz még? Nem, én elköltöztem, most nem tudom, hogy hol lakunk. Milyen mesét hallunk tőle? Hát egy ilyen éjszaki mese, tót mese, szlovák mese, ugye? Az a cím, hogy Macsonyacskó. Macsonyacskó. Gyilzsi nagymama mesélte nekem, amikor egész kicsi gyerek voltam. Hát akkor várjuk a produkciót, köszönöm. Tessék parancsolni. Bekanyarodott a Mártonka, azt elindult magába, hogy ugrott egyet itt húskéről a hordjú. Na erre megszólaltam, mondta te énnek, ne nézegessen, hanem vágjátok le mind a 4 csirkét, meg Gergő bácsit a gerendáról. Le is vágta. Mendegébe, papad, hó, Mariska, így meg kiféged. Mondta a kakas neki. Mondta a kacsa. No. Megajolott a izébe, megfogta, neki ment fel fel, lepördült róla, ráugrott a tehér, azt meg húzta, nem indult-e. Próbálta megfejni, de kiderült, hogy a bika volt, aferésen belemondta magába.
Ráugrott ez már mindenre, ami az útjába. Kedves aggódó, tessék, menne oda, aztán megedne. Tele volt angyal bögyölővel az egész udvar. Fogta a bödört, azt ellegyintette. Eltalálta Málinka nénit, azok beesett a budiba. Hey, volt abból probléma. Nagy probléma volt belőle. Na, bekanyarodtak a csendőrök. Megálltak ott a Mácsonyácskunál. Azt mondják neki, ennyi azt a mindenit, mondta az egyik csendőr. A másik csendőr meg nem szólt semmit, mert az egyik már mondta, amit akart. No, tárgyal. Áldogáltak ott a csendőrök, hogy 20-30 évet. Egymásra élettek azóta. Ásókapa meg a Gripen vadászgép választ el őket egy Mácstól. El tudnám mondani, hogy ez tulajdonképpen miről szól? Hogy de, hát a tájszólás, mert valószínűleg a Fábri úr nem egészen értette. Elmondom én ezt eredetibe, hogy ez van, mert hogyha jobban megtetszik érteni, jó? Eredetibe, hogy tetszik gondolni? Eredetibe, minden megtetszik, eredetibe, hogy ez volt. Csúnyad ki, macsonyi, macsonyoskó, nyepoda, prohodnágyi. Na hoská, nem ám, nem ám, potlegyine, nem potlegyine, zapocska nyinyiszu, na má, hoppa, bíszi, nem ám, nyemoszka. Hopplegyina, mariska, nem az, megyem a macskúnyát. Jad azt a kutyucska, valébe, de van a, az a kutyucska. Azt a persze, hogy gyebomszkám, nyinyiposka, hej, az kosi, az nem volt benne, nem volt. Csillhoznánam, nyema, egyébként, oda csak csendorok. Hát volt az eredet. Mihó Kózes, nagyon szépen köszönjük! Mihó Kózes, köszönjük szépen Mihó Kózesnek! Várjuk a zsűri pontjait! Ó, 14-es, Kocsis Tibor, 14-es, 19, Bíró Gergely, 19 utas járvé, hát ő szakmailag kompetens, 18, Fruzsina és Kristóf, 14. Hát ez az eddigi legmagasabb pontszám. Kíván-e valaki a zsűritagok közül értékelni? Árpi, hogy tetszett? Nekem nagyon tetszett, mert láttam, hogy jó népmesemondó, és... ezért látszik, hogy 19 pontot is adtam. Következő versenyzőnk Sopronvári Tamás. Szerbusz, Elnézést, Fábri úr, ezt nekem mondta, mert akkor jó hallottam. Szervusz, kedves Tamás, szeretettel köszöntelek. Szervusz, Sándorom. Mióta énekelsz? Mióta az eszemet tudom. 3 éve. Egy fantasztikus, fantasztikus élmény volt, mikor megszülettem. Egész kicsi gyerek voltam, csodálatos volt az egész. És hogy kijöttem a világ rögtön, én nem is sírtam, hanem énekeltem. Akkor fájt a kis hasim, vagy büfisztettek, akkor nem azt mondtam, hogy oá, hanem azt mondtam, hogy dóre, mi, fá, mi, re, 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 mi, fá, mi, re, mi, re, dodo, egyszer ezt. Mit hallunk, kedves Tamás? Fantasztikus, fantasztikus sláger. Egy mácsos dal következik, én meg is foglak téged lepni, meg a kedves közönséget, és akkor kapjunk is bele, jó? Oké. Egyszer a sarkamra állok, az lesz végre, amit én akarok. Elég a sok buta véleményből, hogy egyszer tényleg magamra hallgatok. Egy ilyen lánynak a diszkóban a helye, ahol a srácok táncra kérnek, gyere táncolj még! Kedves Tamás, én egy picit zavarban vagyok, csodálatos a produkció, és azt kell mondjam, hogy lebilincseli a közönséget, mondhatnám, forró hangulatot teremtesz, de mondjuk ez túlságosan férfiasnak nem tűnt ez a szám számomra. Tényleg, Sanya? Tényleg? Akar valami kemény, mácsos férfiasat? Hát esetleg, ha megmutatnád a másik arcodat. Ajjaj, fekete vonat, elvitted a lábomat. És a torkodatán. Jaj, jaj, fekete bomba. Sopronvári Tamást látták, hallották, köszönjük szépen. Várjuk, hát alig lehet visszafogni a közönséget. Oly ovációban részesítette Sopronvári Tamást, aki 2 arcát is felcsillantotta. Kocsis Tibor, Poyák Rita, Bíró Gergő, Utasi Árpád, Kovácsovics Fruzsina, Kovácsovics frizura, mert mindig más haja van, úgyhogy ez nem véletlen lapszus.
és Kristóf a Forfordance-ből, 18. Óriási pontszám, hát elsősorban az énekeseket várnám kommentár. Én csak annyit szeretnék mondani, hogy én azt hiszem, hogy ma este itt megszületett a varázslat, és el lettünk varázsolni innen. Az elsőben nem sikerült nagyon férfias ényét mutatni, de hát a másodikban viszont határozottan tükrözte a férfiasságet, és ez nagyon tetszett. Vonzerű. Igen. Ezt észrevettem én is. Gergő? Nagyon jó volt a szöveg, tehát ez véletlenül jó volt, és hogy ő írta ezt a dalt, tehát meg szerettem volna tőle kérdezni, csak éppen elhagy. Tamás! Igen. Egy fiatal zsűrita kérdezi, hogy ezek a saját számaid? Abszolút, de az igazán a saját számaim a 14, 28 és a 67. Most pedig következik Ábrányi Ottó. Mielőtt elkezdeni, Fábri úr, szeretném elmondani az eddig látott produkciókról való véleményem, őszintén megmondva, akár próza, akár ének, egy belső emocionális, transzcendens emberi érzésben, amiben a felépítmény és az alap kapcsolatában, amit Hegel is és világosan Spinoza, vagy ha mi megyünk az athéni sztoikus iskolába, akár Demosztenész, vagy nem mész, ez most teljesen mindegy, és az a kitűnő görög filozófus, Glaukenkruszkre, ezt most nem fogom kimondani, de nem érdekes, adja a lényeg, hogy Görögországban élt, és azt mondta, hogy amennyiben egy ember megszólal, és a belső ényében egy olyan transzcendens, hogy az emberiség, amikor látja ezt a televízióban, kérem ebbe a képernyőn, akkor azt mondhasson magáról, hogy miről beszéltünk? Hogy megvan. Igen, megvan, így van, megvan. Elnézést, Otto, isteni hallgatni önt, milyen kategóriában indul? Én zsűritagnak jelentkeztem, kérem szépen. Köszönjük szépen, Ábrányi Otto! Hölgyeim és uraim! A színfalak mögött izgatottan várja a színrelépés pillanatát. Manuel, az illúzionista! Nagy tapsot kérek! Music. Napot fogta ki. Elnézést, tegnap Püskök Ladányban minden sikerült, most nem tudom, mi van, mert...
valami történet, mert a kendő is nagyon kemény volt, meg a bot se volt a régi. De tegnap Püspökladányban minden rendben volt. Minden rendben volt. Aztán később kiengedtek minket az őrsről mindenki, de hát a bot egy kis... Mert a közönség csak később jött, mint az előadás, ebből volt egy kis probléma. Lássuk a zsűri pontjait! Hó, hát talán eddig a legmagasabb pontszám. Következő versenyzőnk a stand-up comedy, azaz az Aiki és Mondu műfajában indul, Dudás Tomi. Szervusz, kedves Tomi! Hogy jutott eszedbe, hogy megpróbálkozz ebben a nem könnyű műfajjal? Hentes üzletben voltam portás, nagyon szörny volt, a történetben jöttek, sátszisot álltunk, és állagajokat rögtünk, jöttek a csávok, egyik csávok bejön a hentes üzletben, ott van a portás, azt mondja nekem, búrihús, mondom, búrihús nincs, csirkehús, mondom, az sincs, hát marhahús, azt jelenti, akkor mi van, mondom, hideg verjen belét, mi lenne, hogy miért hideg van. Erre a raktárból kiszólt... A ilyen vicces ember. Igen, és akkor ha már kiszólt a raktárból, hogy küldjem ezt a válogatos idiót, hát mit válogatni, mert halálos sztorik vannak, olyan sztorik, bementünk, hogy haverral érted egy izébe, kocsmába, azt kértem egy rövidet, azt kihoztak egy tiroli nadrágot, érted? Azt ismered, hogy bemegy egy pingvin a kocsmába. Ez már a produkció? Hát csak mondom, jó sztorik vannak. Bemegy. Mert akkor átadom a színpadon. Hát már mondom, hogy a világ is teljesen minden, ez már a produkció. Egy tapsot kérünk szépen. Ah, jó sztorik vannak, bemegy egy pingvin a kocsmába, aztán bepingvinezik, aztán azt mondja a kocsmába, hogy szia, nem láttad a bátyámat? És azt mondja, hogy nézett ki? Erre azt mondja, úgy, mint az unokahúgom. Ez jó vicc volt, tehát hogy a pingvinek mind egyformák, ugye, az benne a vicc. Igen, igen. Aha. Hát azt is mondtattam volna, hogy szerinted, de ez nem érdekes, hogy nem ez a fontos. Az arra, van egy találós kérdésem, miért van a török szultánon sárga turbán? Fogalmam hogy sincs. Lenesen a cipője? Nem. Nyugodtan, menj rá még egyszer, nem érdekes, a közönség segít. Ki volt a világ legdisztóbb emberei, azt tudod, hogy a Ferenc Jóska, mert még halálos ágyán is Koszovó kellett neki. Bosznia, de az ott van mellette, minden nem érdekes. Nem, tényleg. A Napóleon volt a legdisztóbb, mert négy évig feküdt Korzikán. Korzikán? Szent Ilonán, nem? Ha lehet, most jut eszembe. Hát egy kis segítsége, de egy jók a történetek egyébként. Az van egy nagyon jó vicek, Rafek kiugrik a repülőből, ez beszállás, ez jó. Előnik, nem nyílik az ejtőernyő, sehogy nem nyílik. Nyílik az ejtő, háternyő, hasernyő, szépernyő, semmi nem nyílik a hasán. Ez csak utolér egy palit a levegőben, az olyan, te haver nem tudod, hogy nyílik az ernyő, azt mondja, nem tudom, lentről jövök, én mi butorasztalos vagyok. ez nagyon jó. Nagyon jó. Hát ennyi volt, köszönöm szépen. Dudás Tomi, köszönjük szépen. Köszönjük, Dudás Tomi. Azt hiszem, még hallunk róla. Én is azt hiszem, szabad. Róla. Húha, hát ez egy kicsit gyengébb eresztés volt. Azt hiszem, itt a parodisztikus jelleget a zsűri nem értette meg annyira. Tehát, hogy itt minden viccben volt azért egy pici csavar. Ó, Árpi, nagyon nagy pontot adott, Fruzsina. 8. Hát kérem tisztelettel Fruzsinát fogom kérni. Mindenféleképpen ugye értékelem az igyekezetet és a bátorságot, de azt gondolom, hogy egy picike gyakorlás még azért igényelne ez a dolog. Igen, az sajnos, hogy egyetlen egy poént nem sikerült tényleg elmondani. Mondjuk számomra ennek van egy ilyen civil bája. Tehát én úgy érzem, hogy a jelenlét az megvolt, ugye, hogy ezt a zsűriben is szoktam mondani. Bocsánat, Fruzsina. Semmi, csak még a testtartását emelném ki, hogy az viszont gyönyörű volt, úgyhogy úgy gondolom, hogy egy profi táncosnak simán elmenne. Inkább, mint parodistának. De hentesnek se rossz. Kölgyeim és uraim, valamennyi kedves kis csillagnak köszönjük szépen a részvételt, és most pedig köszöntsen nagy taps az összes kis csillagot megjelenítő Markos Györgyöt. Jó van, kétszer megörökkedtem. Jó, hát egyszer, elbebeteg vagy, de jó van. Markos György, köszönjük szépen! Hello! Köszönöm! Markos György, szépen! Kellemes ünnepeket, csókolom! Hölgyeim és uraim, Markos Györgyöt látták, hallották, most némi kis PH érték következik, utána pedig folytatjuk a Cotton Club Singers-szel.
színpadunkon következzen az a zenekar, amely legújabb nagylemezén Hofi Géza dalait elveníti fel, és amelyet a zenekar újévi koncertjén önök is élőben hallhatnak majd a Kongresszusi Központban. Hölgyeim és uraim, a színpadon a Cotton Club Singers! Dashing through the snow in a one-horse open sleigh, over fields we go and laughing all the way. Ho, ho, ho. Bells of up tearing, making spirits bright. What fun it is to ride and sing a sleighing song tonight. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Yeah. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Yeah. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Yeah, jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Gondolj apádra, ha rákerülsz a lapátra. Megmondtam előre, hogy fel ne menj a tetőre. Egyszer kell leesni, s már nincs mit keresni. Faluvá, faluvé, da-da-pá, da-ba-luvá, faluvé, da-da. Pri-pá, huvá, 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 da-ba, da-da. Ba-ruvá, da-ba, huvá, da-ba. Ba-da-ba, huvá, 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 da-da. Da-ru-da, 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 da-da. Wé, da-ru-da, da-da-ba-da-ba-da-ba. Nagy hullámvasút az egész élet, oly rázós az út, ahova lépek. Ping-pong, labdaként pofoznak téged, jobbról is, balról is ér meglepetés. Nem megbízható, mindig a mérleg. Menjél egyesek, téged is mérnek. Jobb lesz, ha megteszed azt, amire kérlek. Mint hogy félkész előtt sepönnyek el. Gondolj apádra, ha rákerülsz a lapátra. Megmondtam előre, hogy fel ne menj a tetőre. Egyszer kell leesni, s már nincs mit keresni. Gondolj apádra, megmondtam előre, fel menj a tetőre. Egyszer kell leesni, s már nincs mit keresni. Egyszer kell leesni, s már nincs mit keresni. És akkor köszönjük szépen! Köszönjük szépen! Ez volt a Cotton Club Singers. Köszönöm vendégeimnek, Markos Györgynek, Utasi Árpádnak, Bíró Gergelynek, Kovácsovics Kuzsinának, Polyák Ritának, Kocsis Tibornak, valamint a For For Dance-nek, hogy amint mondani szokták, jelenlét szoktuk, jelenlétükkel emelték a mai estvényét. Önöknek köszönöm, hogy ebben az esztendőben is minket néztek, minket választottak. Valamennyiüknek békés, boldog ünnepeket kívánok, ha tanácsolhatok valamit. Mostantól már ne vegyenek semmit,
jó lesz úgy minden, ahogy van, próbáljanak egy kicsit egymás felé fordulni, és boldog új esztendőt kívánunk, találkozunk ugyanitt, ugyanebben az időben, január közepén, addig is aludjanak jól, álmodjanak szépeket, kezeket a padlón fölé éljenek a csajok, továbbra sem próbáljanak meg mosatlan gyümölcs levet inni, és ne feledjék, hogy Beethoven a zene Mozartja. Jó éjszakát! Hölgyeim és uraim! Önök Magyarország legnézettebb showműsora, az Esti Sóder 188. szezonzáró karácsonyi kiadását látták. Jó éjszakát! Ruházati partnerünk a Sherpa. Stábunk és meghívott vendégeink utazásainál a kényelmet a Mandarina Duck táskái biztosították. Ruházati partnerünk a Retro Jeans. Hiszünk benne. Együttműködő partnerünk a Spa Harmony szépségszalon. A műsor és vendégeinek biztonságáról az Őrmester távfelügyeleti szolgálat gondoskodik. Kommunikációs partnerünk a HD Group kommunikációs ügynökség. Ruházati partnerünk a GESZ. Munkatársaink a már több mint 10 éves Taxi 2000-rel utaznak. A műsor széles sávú internet kapcsolatát a TV-net biztosítja. Együttműködő partnerünk a Metró napilap.